ugye itt az a helyzet, hogy egy ilyen fát kivágnak, helyébe hiába ültetnek, vagy helyette valahol ilyen kis vékonyka, csemetét, az meg 300 év múlva lesz olyan, mint amit most kivágtak. Tehát azt pótolni nem lehet, illetve lehet, de ahhoz pár évszázad kell, hogy ugyanazt a képet találjuk, tehát ez így egy nagyon álságos állásfoglalás, hogy de ültetünk helyette. Igen. Jó, ez a dolognak az egyik része, a másik része pedig valóban az, hogy most amiket kivágtak, a helyét ott van a beton és az üzem, viszont az meg több száz családnak a kenyeret. A megélhetését biztosítja. Itt a természetvédelemben a kompromisszumoknak a megkeresése a legfontosabb. Tudni, az ott élő emberek érdekével szemben nem lehet eredményes természetvédelmet csinálni. Azokkal együtt kell.